Dél-Afrikában 2018 tavaszán jártam magánúton nyaralni, amíg a cimborám Cape Townban volt egy konferencián. A Dél-Afrikai Légitársaság repülőjén mentünk, amin rendkívül sok biztonsági intézkedést hajtottak végre. 4 ellenőrzés után végre fel tudtam szállni az olcsó osztályra. 620 fontba került a jegy oda-vissza Johannesburgbe, ami igazán nem sok egy 11 órás útért. A repülő este 9-kor indult, és másnap reggel 10-re ért oda. A kaja az elég szánalmasra sikerült, és a repülő motorja is nagyon zajos volt, szóval alig aludtam. Mikor megérkeztünk Johannesburgbe, egy hatalmas sor állt a határátkelőnél, és emiatt majdnem 3 órába telt kijutni. Ilyen még nem fordult velem elő soha egy reptéren sem. Mikor végre kiértünk, vettünk magunknak egy helyi SIM-kártyát, hogy tudjunk egymással beszélni, és hogy legyen internetünk. Nagyon egyszerű SIM-et venni, csak az útlevél kell és készpénz vagy hitelkártya. Nem Cape Townba mentünk közvetlenül, mert szerettünk volna autózni egyet. Megint kaptam ingyen autót a Holiday Autostól, a Tempest Car Hire-en keresztül 9 napra, ami nagyon rendes volt tőlük. Az autó egy automata Volkswagen volt, ami pont megfelelt, bár a meredek lejtőket nem nagyon bírta. Az első utam egy üzleti cimborámhoz vezetett, akivel a Kéni Parkból ismerjük egymást már lassan 5 éve. Az út nagy része ide nyílegyenes autópálya, vagy pedig széles országút. A Péter cimborámnak van egy hatalmas vadászfarmja, ahol antilopokat, zebrákat, fácánokat és más helyi vadfajtákat tart. A teljes vadállatlétszám eléri nála az 1700-at egy 1500 hektáros tanyán. Először meguzsonnáztunk, utána körbevitt minket a farmján. Vadászkörökben az angol nyelvterületen elvileg elég ismert a helye, mert még magazinban is szerepelt címlapon és díjat is nyert. Péter az egyébként egy állatvédő is. Farmján több veszélyeztetett faj található, és most már másfelé is terítik tőle az állatokat. Eszméletlen szépen nézett ki a dombtetőről, ahogy a végeláthatatlan fű mindent befedett, és a lassan lemenő nap kezdett mindent aranyszínűre festeni. Sajnos csak néhány órát tudtunk itt tölteni, mert aznap estére már Colesburgben kellett legyünk. Colesburg az 6,5 órányi útra található Péter farmjától Cape Town felé. Itt találkozik az 1-es és 9-es főút Port Elizabeth és Johannesburg között. Úgy számítottuk, hogy 10 körül leszünk majd Colesburgben, de a reptéri csúszás miatt bőven éjfél után értünk oda. Szerencsére rendkívül jó minőségű utakon mentünk, és nem egyszer rendesen átléptem a helyi sebességhatárt. Az egyik helyen kaptam is egy cédulát, szóval nem ajánlom a rohanást, hiába jó az út. A Colesburgi panzió nagyon jól megfelelt a célra, ahonnan korán reggel indultunk is a dél-afrikai Addo Elefánt rezervátumba. Az Addo Elefánt rezervátum Port Elizabeth-től északra van, nem messze a tengerparttól. A rezervátum felé Craddocknál kellett lekanyarodni, ami egy félig kihalt kisváros a Prairie-n. Mikor a rezervátumba értünk, már dél is elmúlt. Gyorsan vettünk 2 jegyet, és elindultunk felfedezni az állatokat a vadonban. Az Addo rezervátumban több száz elefánt, vaddisznó, zebra, oroszlán és más állat él szabadon sétálgatva. Délután egy hatalmas felhőszakadás köszöntött minket, ami miatt kicsit bosszankodtunk, de aztán rájöttünk, hogy semmi ok az aggodalomra. Az elefántok ugyanis jobban szeretik az esőt, mint a hőséget, és zápor közben a víztócsák köré gyűlnek játszani. Sok helyen direkt építettek ilyen fallal körülvett kilátókat, ahonnan kényelmesen ülve nézni lehetett az állatokat. Másutt az elefántok csak úgy keresztül kasul sétálgattak az úton, sőt, 2 fiatalabb egyed még verekedett is az út közepén. Később megint őrületes vihar támadt, ami errefelé szinte mindennapos ebben az évszakban. Ami meglepett engem az, hogy ez az állatokat egyáltalán nem zavarta. Szerintem még élvezték is, ahogy a hűs esőcseppek lehűtötték testüket. Innen a déli kijáraton át lementünk Colchester városába, ahol az Elephant's Footprint panzióban aludtunk egy estére. A panzió nagyon szép volt, vízesésszerű medencével és zuhatagos kerti tusolóval. Az épületnek iszonyú jó nád illata volt, mivel a nádtető és a szoba között nem volt plafon, így annak a szagát lehetett érezni. Sajnos az ablakot nyitva hagytam, mikor vacsorázni mentünk, és mivel nem volt szúnyogháló, így egy denevérnek sikerült bejönnie nagy örömömre. Másnap reggel a Jeffreys Bay felé vettük az irányt, ami az itteni kerti útvonal része.
Ezt az útvonalat azért nevezték el kerti útnak, mert teljesen úgy néz ki, mintha az édenkertben vezetne az ember. Ez az egyik legszebb része a világnak, hihetetlen tengerpartokkal, sziklafalakkal és sűrű erdőkkel. Az első nemzeti park, amit meglátogattunk, az a Tsitsikamma Nemzeti Park volt. Itt a tengerparti sétányt választottuk, ami a hatalmas köveken és ösvényeken át vezet egy vízeséshez, ami a sziklafalból ömlik a tengerbe. Majdnem 5 óráig sétáltunk itt oda-vissza, de nagyon megérte, mert ilyen szép helyen én még soha nem jártam. Hangosan csiripeltek a madarak, a tenger felől fújt a szél, és közben néha a köd is rátelepedett az ösvényre, még misztikusabbá téve azt. Egy kis állóvíz volt a vízesés alatt, amibe sok turista belement, de nekem túl hideg volt. A Tsitsikamma Nemzeti Parkból elindultunk Naisna felé, ahol az aznap estét töltöttük. Mivel nem akartam útdíjat fizetni, beállítottam a GPS-t, hogy elkerülje azt. Erreföl a hülye Google térkép rávitt minket egy több éve lezárt útra, ahol sziklaomlás nyomát lehetett látni mindenfelé. A visszaút nagy kerülő lett volna, és egy helyi fickó mondta, hogy attól még, hogy le van zárva, lehet rajta menni, ne aggódjunk. Végig ezen az úton mentünk a tengerig, ahol a puha homokba csak úgy süllyedt a lábunk, bár az alacsony tengeri hőmérséklet nem tette lehetővé, hogy belemenjünk. Egy kertvárosi negyedben lévő panzióban szálltunk meg Naisnában aznap este. A Senate House Boutique Hotel a hegytetőről a tengerre nézett, medencével, barbecue-val és egy szép reggeliző helyiséggel. A recepciós lány csinálta a reggelit is, ami helyi alapanyagokból készült. A reggeli után Cape Town felé menet beugrottunk a Wadon Nemzeti Parkba, ami igazán lélegzetelállító volt a sok madárral, majommal és meredek lejtővel, valamint a végén a vízeséssel. Ebben a nemzeti parkban, ha kedvet tartja, akár csónakázni is lehet, de mi inkább gyalogoltunk ehelyett. Ez az erdő az egyik utolsó példája annak, mi fedte itt a környék hegyeit, amíg a fehér ember betette a lábát ide és elpusztított mindent. Az egyik helyen a folyót csak egy pontonnal lehetett áthágni, amit nagyon élveztem, mert ilyet még soha életemben nem csináltam. Mióta gyerekkoromban elolvastam a Huckleberry Finn-t, azóta arról álmodtam, hogy majd egyszer én is átkelek így egy folyón. A folyó másik oldalán a hegyoldalba építettek egy fasétányt, mert egyébként az eső könnyedén elmosná a járást. A folyó növényzete is teljesen elkápráztatott engem a zöld mindenféle árnyalatával és a madarak csicsergésével. A nagy vízesés a pontontól kb. 1 óra séta, és itt eldöntöttem, hogy belemegyek a vízbe, ha törik, ha szakad. A köveken keresztül kellett mászni először, utána pedig a másik oldalon beleugrani a vízbe. Szerencsére gyorsan felmelegedtem, és még a vízesés alá közvetlenül is bementem. Visszafelé nagy véletlen történt. Callum elcsúszott, és a 2 srác, akik segítettek betapasztani a sebet, abba a zsinagógába járnak Londonban, ahol tavaly vacsoráztam 2 barátommal. Ami még érdekesebb, hogy ők is ott voltak ugyanaznap este a vacsorán. Erre mondják azt, hogy igazán kicsi a világ. Naisnától Cape Townig szinte meg sem álltunk, mert mindketten elfáradtunk addigra, és nem akartunk túl későn odaérni. Mire Cape Townba értünk, már sötét volt, szóval csak bejelentkeztem a hotelbe, és tévéztünk a hosszú út után. A hotel az egy Stay Easy volt, a parlamenttől egy sarokra. Amikor ott jártam, pont leváltották Zoomát, és a hotel nyüzsgött a politikusoktól. Csodaszép kilátás nyílt a szobából a szomszédos asztalhegységre, amiről Cape Town tulajdonképpen híres is. Reggel Callum elment a dolgára, én pedig elindultam felfedezni a várost. A hotel melletti park a város központjában van. Ekörül van a parlament, a városi könyvtár és sok más egyéb múzeum és nevezetesség. Cape Townban a hollandok és angolok leszármazottai még mindig az urak, és a fehérek többségben vannak még most is. Emiatt a város engem inkább egy európai vagy amerikai városra emlékeztetett, mint egy afrikaira. A parkban volt 1-2 hajléktalan, de ezen kívül rendkívül rendezett Cape Town, ami miatt rengeteg turista látogatja minden évben. A park végéből felmásztam a kertvárosba, ami a hegyoldalon terült el. Az egyik utcából aztán lehetett tovább menni fel az Asztalhegyi felvonóhoz, de ennél annyi turista állt sorban, hogy inkább nem mentem fel. Ehelyett buszra szálltam és lementem a tengerpartra, ahol Callum az előző évben már járt, és ajánlott egy jó éttermet ebédre.
A busszal 2 átszállással majdnem másfél órába telt lejutni a belvárosba, de nagyon megérte. Ezáltal be tudtam járni a várost kényelmesen, anélkül, hogy a forgalom miatt kellett volna aggódjak. A bevásárlóközpontba főként a gazdag helyi fehérek és a turisták járnak, de a kinti hőség után nagyon jól esett a hűs levegő bent. Ebéd után visszaslattyogtam a hotelbe aludni egy kicsit délután, este felé pedig elmentünk megnézni a laplementét a Jelhegyen. A képek magukért beszélnek. Egy teljesen lélegzet elállító naplementében gyönyörködhettünk kb. 1000 másik turistával. Reggel a botanikus kertbe mentem, ahol egy helyi útvonal vezet fel az Asztalhegy tetejére. Ezt az útvonalat csak edzett embereknek ajánlom, mert sok helyen kell követ és létrát mászni. Ezen kívül rengeteg vízre is szükség lesz, mert a nap pont erre az oldalra tűz egész reggel és délután is. A botanikus kert önmagában megér egy látogatást, nem kevésbé, mert a világörökség része. Ennek tudtában nagyon elszörnyedtem, mikor megtudtam, hogy a 70-es években itt egy 6-sávos autópálya miatt le akarták dózerolni az egészet. Szerencsére a helyiek összefogtak és megakadályozták ezt, bár gondolom, ha fekete negyed lett volna, akkor simán letarolják az egészet. A túrát a hegyre rendkívül kimerítőnek találtam, de végig feszítettem, és majdnem 5 órányi gyaloglás után végül felértem a tetejére. Ebből a magaslatból tisztán látszott, hogy az egész várost befette a smog, és hogy mennyire szennyezett a levegő. Ami nagyon idegesített, hogy pont velem egyszer jött fel 3 német lány is, akik ahelyett, hogy csendben élvezték volna a hegymászást, végig fennhangon diskuráltak. Ez rendkívül kezdett az agyamra menni egy idő után, pláne úgy, hogy mikor leültem, hogy megvárjam, míg eltűnnek, akkor ők is pont leültek. Szóval egész nap vagy előttük, vagy utánuk voltam, a csevegésüket hallgatva. Mikor a csúcsra értem, akkor is ott voltak, így felkerültek a videómra is. A csúcstól aztán végig együtt mentünk és beszélgettünk, mert addigra már feladtam a reményt, hogy valaha is megszabadulok tőlük. A kilátónál jó drágán megebédeltem és feltöltöttem a vizes palackjaimat, aztán elindultam gyalog lefelé egyedül. A visszaút sokkal rövidebbre sikerült, de így is éppen csak zárás előtt 7 órakor értem le. Az utolsó napomon Cape Townban lementem a Jóreménység fokához, ami Afrika déli csücskét jelzi. Ide sajnos belépőt kellett venni, és a sor is marha hosszú volt, ezért inkább elmentem az út másik végére, ahol ezeket a klippeket készítettem. Ebéd után pénteken indulnunk kellett vissza Johannesburg felé, mert vasárnapra szólt a visszajegyünk Londonba. Az egyes útvonalon mentünk, ami Dél-Afrika szőlőültetvényein keresztül viszi a látogatót. A hegyek errefelé tucatnyi különböző formát öltöttek, ami késő délután az eső után nagyon misztikusnak tűnt. Aznap este egy vasútállomás melletti panzióban aludtunk, ami a semmi közepén állt 5 percre a benzinkúttól. Itt Dél-Afrikában a benzinkút az külön intézmény. A Shellhez tartozó láncot Ultra Citynek hívják, bolttal, étteremmel és minden mással a hosszú útra. A GPS megint bealakított, és a leszotói határ mentén földes úton kellett vezessek 90 kilométeren, de nem bántam, mert a látvány mindenért kárpótolt. Naplemente előtt még egy viharhoz is volt szerencsénk, aminek örültem, mert így nem kellett az autómosóért fizessek a földutazás miatt. Vicksburgbe késő este értünk, ahol csak aludni álltunk meg, aztán reggel mentünk tovább az Aranykapu Nemzeti Parkba. Ettől a helytől megint leesett az állam. Egyik ámulatból a másikba estem. Ezt a részt Zulu földnek hívják, és az őslakos törzsek a Zulu emberek, akiket persze az ide költöző hollandok annak idején rendesen megszívattak. Ebben a parkban még utoljára elmentünk sétálni a Gombahegy tetejére, ami egy különleges sziklaformáció. Ezen a hegyen is sokat kellett kapaszkodni és kézzel-lábbal mászni, mert nem egy helyen nagyon meredek oldalakkal kellett szembenéznünk. Egy nagyobb emelkedőnél még létrázni is kellett, de nem bántuk meg, mert gyönyörű kilátás várt ránk odafent. Ahogy ott álltam a hegytetőn, el tudtam képzelni, milyen lehetett egy zulu harcosnak itt a hazájáért küzdeni, aztán az apartheid után újra szabadon élni több évszázadnyi elnyomás után. Ezek után már csak röpke 4 órányi vezetést kellett lenyomni, utána pedig több mint 11 órányi repülést, mielőtt megint Londonban landoltam. Remélem tetszett ez a videó, és ha igen, kérlek iratkozz fel a csatornámra és kommentelj alul.